Az idén 5 éve, hogy elindítottuk az abroncsadományozási programunkat, a megelőző 4 év során több mint 7000 abroncsot osztottunk ki. Ennek az értéke összességében 150 millió forint volt. Örömmel tölt el, hogy az idejében több mint 300 szervezetnek tudunk gumiabroncs adománnyal segíteni. Csak a mai napon 50 szervezet veheti át az adományát. Országos katasztrófavédelemmel, betegszállítással, sportrendezvények és különböző rendezvények biztosítását szolgáljuk. Különböző területeken járunk, napi szinten 6-700 beteg az, akit szállít az autó. Nemrég történt meg a gumicsere, érezhetően jobb minőségű a guminak a szerkezete, jobban lehet kormányozni a gépkocsit. A Heimpál Gyermekkórház Közép-Európa legnagyobb gyermekkórháza. Nagyon nagy területi ellátási kötelezettsége van a kórháznak, a legtöbb szakmával szinte országosan ellátja a beteg gyerekeket. A sofőrök arra vannak, hogy különböző területekbe kivigyék az orvost, ezen felül autóinkkal sürgős vérszállítást és sürgős gyógyszerszállítást folytatunk. Nagyon nagy segítség az, hogy professzionális gumikat tudunk kapni, hogy minden időben biztonságosan elérje a célját az autó. Utcai szociális munkás az vendég az utcán. Ez hajléktalan ellátás, azon belül utcán élő hajléktalanok gondozása napi rendszerességgel. Sziasztok! Szia! Hogy vagy? Meg vagyok, jól vagyok. Hoztunk egy-két dolgot, jó? Jó. Rengeteg az olyan terület, ahol autóval tudjuk csak megközelíteni a helyszíneket. A illegális szemétlerakástól a extra földes útig tényleg széles a skála. Hála Istennek például a tavalyi krízis időszakban egyetlen egy elakadásunk nem volt. Nyilván szerencsénk is volt, de hát azért sok minden közrejátszott ebben. Alapfeladatunk az, hogy Magyarország lakosainak, az itt tartózkodóknak, az iparnak, illetve a közigazgatásnak a működését biztosítsuk. Emellett számos olyan hatósági jogkörünk van, amihez nélkülözhetetlen a gépjárművek használata. Évente átlagosan 15-16 millió kilométert teszünk meg az ország útjain. Hogyha csúszósak az útviszonyok, akkor is ugyanúgy el kell végeznünk a munkánkat, ekkor igénybe vesszük a tapott abroncsokat is. 604-es nyugtázom a 11-ben, 51-es érdek hívom. A mentők számára szó szerint életfontosságú, hogy biztonságosan megfelelő gumiabroncsokon közlekedjenek a mentőautók, hiszen szélsőséges időjárási és talajviszonyok között is időben kell megérkezniük a helyszínre, ezért nagyon fontos nekünk az adomány, amit a Hankoktól évről évre kapunk, mert így a megtakarított pénzt az életmentésre, műszerek beszerzésére fordíthatjuk. A Szent Márton Gyermekmentő Szolgálat 17 éve végzi feladatát, a gyermekek sürgősségi ellátását, és a 17 év alatt több mint 40 000 kisbeteg ellátását végeztük el a budapesti gyermekrohamkocsival és a vidéki gyermekmentő orvosi kocsiainkkal. Nem sok ilyen autó van a világon, meg Európában, ami gyakorlatilag egy ilyen mozgó gyermekintenzív osztályként funkcionál, gyakorlatilag kórházi szintű ellátást tudunk kivinni a helyszínre. Szoktunk vadregényes helyekre is menni, ahol aztán igazán szükség van az autónak a jó menet tulajdonságaira is.